hogyan lehet egy webshopot, meg ilyen mennyiségű üzletet, egy ilyen nagy vállalkozást menedzselni? Mi ennek a titka? Hát túl nagy titok nincs, dolgozni kell, az a legfontosabb dolog az egészben. A családtagok azok mind részt vesznek benne, és a munkatársaink is. Tehát így jön össze az egész. Hát a munka fontos. Ez egy komoly szakma egyébként. Ezt úgy hívták, hogy finom acéláru kereskedelem, vagy finom acéláru kereskedő. 200 éves szakmáról van szó. Lényegében német eredetű, tehát germán eredetű dolog ez. Hát annak idején, mikor úgy nagyobb offenzívában voltunk üzletfejlesztésileg egy 10-15 évvel ezelőtt, vagy 20 évvel ezelőtt, akkor fél éves tanfolyam volt. És itt ennél az asztalnál, vagy egy másik asztalnál oktattuk őket körülbelül 3 hónapig, utána volt kőkemény szakmai vizsga, és utána pedig a bolti gyakorlat is így tovább. Több száz kérdésből álló vizsga, teszt, meg mit tudom én. Ugye régen nem tudom mennyi ideig készült egy kocsi, igen. Most a fél óra alatt kész van. Hát nálunk fél óra alatt azért egy eladó nincs kész, de egy jó ki 1,5-2 hónap alatt azért ki tudjuk képezni őket. A minőség az egy nagyon fontos kategória, tehát a gagyiságok azok nagyon a perifériára kerültek. De azért azok a nagy márkák, nekünk az zászlós hajóink, az a 20-30 cég, ott azért nincs probléma. Szóval szóval milyenkre velem mondani erősen minőségi vonal. Turáni nép vagyunk, ezt mondtam így az elöljáróban. Nagyon nagy az affinitás, rossz szó, a vonzódás a késekhez a vásárlói körökben. Elsősorban a férfiak vonatkozásában, de hát a hölgyek közül is sokan. Vásárlók szívének és pénztárcájának megtörésére nagyon jó eszköz, mert a hölgy vásárol. Mindig a hölgy vásárol először, nem az úr. Mi lehet az a cikk, amiből a legtöbbet eladunk egy nap? Szemöldöt csipesz. És akkor az extra metálonál megveszi, és akkor mutatja a barátnőjének, hogy milyen jót vette, milyen, és akkor már megy a hír. És akkor a papa is meghallja, hogy ez jót vettél, tehát akkor már olyan szarkéseink vannak, menjünk már az extra metálhoz aztán. És van olyan egyébként, hogy mondjuk egy gyújtő önökhöz fordul, hogy ő bizonyos kést keres, és adott esetben segítsenek felkutatni, vagy utána járni? Hát hogyne, persze. Meg a szakvéleményre is mindig megtisztelnek, hogy kérnek tőlünk, hogy vajon eredeti-e, mert ugye hát ebbe is van minden. Egy teljes véletlen folytán bekerült a mi üzletkörünkbe egy Victorinox áru, meg voltam ijedve, hogy mit. Hát mondtam, hogy felét kifizetem, a másik felét majd kicsit később. Másnap reggelre volt eladva az egész. Egyenként. Mindenki tudta, hogy mi az. Egy pofa volt, aki nem tudta, hogy mi az, az én voltam. A gyűjtők java is fiatal, hát ezek. Nem 20 évesek nyilván, de az a 40-es, 50-es korosztály, azok keményen benne vannak ebbe. Ott már van lehetőség kicsit anyagilag is ugye megtolni a dolgokat. A fiatalkori egyéb vonzalmakra költendő összegek háttérbe szorultak már, ugye, mert legtöbbje már megházasodott, meg mit tudom én micsoda, tehát ilyen egyéb kalandokra nem nagyon lehet költeni, és hát erre költenek, és van is pénzük. Az is egy nagyon fontos dolog, hogy ebbe a rettenetes mennyiségű információ áradatban, ami van, ebben a frankót, a jót, az igazat megtudják erről a szakmáról. Megvan ebben jó kell tudni folytatni. Tehát nem azt kell csinálni, amit mi csináltunk, mert az a pálya már nincs. Egy másik pályán kell tudni focizni, és lehet gólokat rúgni, ez biztos. Szakma és minőség. Van rá kereslet. Az elején nagyon fontos volt az számunkra, a cég számára, hogy impulzusvásárlók elmentek a cég előtt, bejöttek, vásároltak, és ebből kialakult egy nagyon lojális vásárlói kör, akinek fontos volt az, hogy nagyon jó szakszervizünk van, nagyon jó garanciát adunk, és nagyon jó kiszolgálói hálózattal rendelkezünk, szaktanácsadással és szakképzett kollégákkal. Nagyon fontos szintén számunkra az, hogy a termékpalettánk folyamatosan bővüljön, és a
azok a beszállítóink, azok a gyártóink, akiknek a minősége romlik, azok le legyenek cserélve jobb minőségű beszállítókra, ami nagyon-nagyon sokszor megtörtént. A lojális vásárlóknak az egyik része mára Extrametal törzsvásárló érett. 2023-ban elindult az Extrametal Klub, amire nagyon büszkék vagyunk. Ez a törzsvásárlói klubunkat foglalja össze, ami jelenleg béta verzióban fut, de egyre közelebb érkezik ahhoz a végleges állapotához, amit szeretnénk elérni vele. Óriási kedvezmények, folyamatos akciók és folyamatos fix törzsvásárlói kedvezmények. De már most is rengeteg azonnali kedvezményt tudunk a klub jelenlét által biztosítani törzsvásárlóinknak, amikre nagyon büszkék vagyunk, és nagyon nagy sikere van a klubnak. Ha az online világnak a útvesztőiben a vásárló elveszne, akkor bármikor be tud jönni hozzánk az Extrametal szaküzleteibe, és egy szakképzett kollégánk tud abban segíteni, hogy a legjobb kiszolgálást kapja, a legjobb szakszervizt kapja, a legjobb átfutási időket kapja. Ez nekünk prioritás.